Ez. Ah, ti ci vedete, c'è lo. Én nem teszem a feleségem kellemetlen helyzetbe. Nem engedem őt idegenek el egy helyre. Nehogy már neki kelljen magát megvédje. Féltem őt nagyon, de nem vagyok féltékeny. Tudom, nálatok a politika az mást hoz. Külön csak a fiúk és külön a lányok. Amíg a fiú megvédi magát bárhol. Mondd el tesóm, az a szonyod mit csináljon. Ti ezt nem értetitek, itt abban van a varázs, hogy nem engedem senkinek, hogy megsértse a babám. Barátnőink kellenek, hogy jól érezze magát. Lapozták, kiveszek, nekik ettől leszek vagány. Minek a feleségeteknek az, hogy a figyelem rajtuk legyen, nézze őket minden idegen férfi. Képzeletben a ruháját képi, nézi, és a telefonszámát kéri. Félreértettek, nehogy már magamat azért szégyeljem. A feleségem biztos, hogy nem sérted meg. Esélyt sem adok a helyzetre, amíg a tiéd meg el van engedve. Kajakát hiszi, hogy ő van jó helyzetbe. Nem aggódom, nem kell retteg, nem. Esélyt sem adok a helyzetre. Na kiben van a hiba? Ugye nem is olyan rossz a cigány politika. Jobban teszitek, ha jegyzitek a soraimra. Nálunk a hűség, nálatunk meg mi a divat. Nekünk ez gyerekként tanították és belénk nevették. A férfi pénzt keres, a nők neveljék a gyereket és egymást szeressék. Azaz feláll a férfiak közöttünk nincsen ő. Mert a üzletről beszélünk, a család fő, aki dönt. De megegyük meg, nincsen ott helye hisző. A feleségem nem üzlettársam mások előtt. Reflexzerűen véd, olyan erős, mint egy kaland. Megvan, hogy miben döntő.